Ivo! Négyben! Két érmet elbaszott. Igen. Nem kell csinálni tovább. Vidd haza, tényleg vidd haza. Elengedte. Az, hogy elengedte. Én vagyok az edző, vagy ő? Mindig ugyanaz előjön összes versenyen. Mindenki soha nem mellettünk, és így még állunk. Nem tudom, hogy fel tudnám-e adni. Above the Line es una historia simple, íntima y conmovedora, narrada con una maestría que destaca por su sencillez. El documental sigue la lucha de dos hermanas, Bianca y Adele, por alcanzar su sueño de competir en los Juegos Olímpicos en la disciplina de natación. Mientras ellas se esfuerzan por descubrir hasta dónde pueden llegar y superar sus propios límites, su madre, Katy, intenta mantenerlas motivadas con el amor incondicional que solo una madre puede ofrecer. Sin embargo, los obstáculos no tardan en surgir, y no todo sucede como esperaban. Es entonces cuando Above the Line se convierte en un retrato profundamente conmovedor de la lucha interna y externa que acompaña el deseo de superar los límites personales. Lo que más me llamó la atención al ver este documental es cómo utiliza el cinema verité como única herramienta principal para ofrecer un retrato muy íntimo del esfuerzo y sacrificio que se esconden detrás de la vida de los deportistas de élite. El documental es fruto de una colaboración profundamente creativa entre la directora Aniko Marianagi y el montador Bence Bartos. Gracias a su sólida relación profesional, Bence no solo asumió la tarea de edición, sino que también participó activamente en el rodaje. Durante un año de producción realizaron 28 días de grabación intensiva con sesiones diarias de 5 a 6 horas. Más tarde, el proceso de montaje, que comenzó en el verano del 2018, se extendió hasta finales de año. Finalmente, esta obra vio la luz en la primavera del 2019. Bence aborda el montaje como un arte influenciado por otras disciplinas como la música y la danza. Estas formas de expresión guían sus decisiones de manera instintiva, ayudándole a construir una narrativa fluida y natural. Es importante destacar que aunque las grandes plataformas de streaming ofrecen buenos documentales, no todos pueden o quieren estar allí. Un ejemplo es A Dangerous Boy, que analizamos en el vídeo anterior. Pequeñas joyas como Above the Line eligen otros caminos, y no por ello son menos valiosos. De hecho, este documental es un claro ejemplo de cómo una obra puede destacar por su autenticidad y profundidad. Como Bence quería ser muy exhaustivo en sus respuestas, prefirió hacer la entrevista en su idioma natal, y visto que yo no hablo el húngaro, prefirió grabarse a sí mismo dando las respuestas y subtitulándolas. Luego me pasó todo el material para que yo pueda editarlo y compartirlo con vosotros. Es un gesto que refleja su compromiso por dar a conocer su trabajo y que personalmente le agradezco mucho. Si no habéis visto la película, os lo recomiendo encarecidamente para que además entendáis mejor los procesos creativos que llevaron al resultado final. Yo personalmente vi esta película en la plataforma dafilms.com. Y ahora, dentro entrevista. Na, mondjad! De nyugi. Kollégánk, egyrészt nekem ez nagyon megtisztelő, Alberto, hogy ezzel a kéréssel megkerestél. Nekünk ez a film egy kicsit, nem azt mondom, hogy feledésbe merült, de talán nem érte el azt a, hát nem is sikert, de azt a, nem jutott el annyi emberhez, mint szerettük volna. És ez lehet, hogy azért van, mert a film annyira egy réteg gondolatról szól, hogy csak kevés embert szólított meg, de ebben nem szeretnék belemenni. De az, hogy te ezt a filmet észrevetted, és ennek az értékeit észrevetted, az nagyon jól eső érzés, és nagyon megtisztelő. És hogy én most itt ennek a filmnek a vágójaként tippeket adhatok leendő vágóknak, ez egy ilyen nagyon jó érzés, megtisztelő. Ehhez a projekthez úgy kerültem, hogy a rendező Anikóval évekkel korábban már, gyakorlatilag 10-15 évvel korábban már együtt dolgoztunk, nagyon sok tévés munkát, illetve kisebb dokumentumfilmeket készítettünk együtt,
és kiderült, hogy nagyon jól tudunk együtt dolgozni. És amikor benne megszületett ez a filmötlet, akkor engem kért föl. És hogy ne csak vágjam ezt a produkciót, hanem hogy én is vegyem föl. Tehát így kerültem ehhez a produkcióhoz, és mivel ugye én is vettem föl, ezért természetesen az első piros gombnyomásától, tehát az első felvétel készítéséig ott voltam. Épp most elővettem a projektet, és hogy nagyjából pontos adatot tudjak mondani. 28 forgatási napunk volt, és minden napra volt 464 GB-os kártyánk, amivel nagyjából olyan 5-6 órát tudtunk fölvenni, és hát ezt az esetek többségében ki is használtuk, tehát 28-szor 4-5 órányi anyagunk volt. Tehát 2017 áprilisában kezdtünk el forgatni, és 2018 májusáig forgattunk. Tehát nagyjából egy évet forgattunk végig, különböző periódusokban látogattuk meg Katit és a lányokat. A komolyabb munka az 2018 nyarán, az utómunka, illetve a vágás az 2018-ban kezdődött el, és a bemutató az 2019 tavaszán volt. De természetesen előtte ugye a hangutó munkára kellett több időt hagyni, úgyhogy ha jól emlékszem, akkor 2019. januárjában fejeztük be a vágást, tehát több mint egy fél évet dolgoztunk a vágáson. Ami a végleges szerkezetnek a kialakulásában leginkább segített az, hogy már a forgatás közben is, Kiskunhalasra jártunk rá, ami Budapestről nagyjából egy 2-2,5 óra utazás volt, és vissza, meg a versenyekre, mikor jártunk, az autóban nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy éppen mi történt, hogy mi zajlik Katiban, mi zajlik a lányokban, és próbáltuk kitalálni azt a fő gondolatot, amit szeretnénk elmondani. Anikó rendező nem véletlenül választotta ezt a témát, neki az volt ugye az alapötlete, hogy és ezért is ez lett a címe, hogy tehetségesebb gyerek a családban. Tehát egy olyan képességgel megáldott gyermek van a családban, ami a vonal fölött van. És hogy mi a szülő feladata ebben a helyzetben. És Anikót, mint anyát, engem, mint apát így tudtam kapcsolódni hozzá. Engem is érdekelt ez a kérdés, hogy mi a szerepe egy szülőnek, mikor a családban tehetséges gyerek van, hogy meddig kell segíteni, hogy kell segíteni, kell-e segíteni, hol az a határa, meddig segíteni kell. És ez a kérdéskör nagyon érdekelte Anikót, hogy miért kezdtem innen el a történetet, hogy ez milyen összefüggésben van azzal, hogy alakult ki a film végleges szerkezete, az ahhoz kapcsolódik ide, hogy egy idő után Kati és a lányok, tehát a családban észrevettünk egy dinamikát, észrevettünk egy folyamatot, és ez a folyamat megfogalmazott bennünk egy-két mondatot. És ezt a mondatot szerettük volna, vagy ezt az egy-két mondatot, vagy ezt a gondolatkört szerettük volna a filmmel elmondani. És mindig, tehát mikor a jelenetek sorrendjét alakítottuk, akkor ez a mondani való járt a fejünkben, hogy ez a sorrend segíti ezt a mondani valónkat. Ezen belül természetesen voltak ilyen ritmikai dolgok, hogy voltak erősebb dinamikájú jelenetek, utána arra azt már nem lehetett tovább fokozni, akkor muszáj volt hangulatilag egy líraiabbat. Tehát erre mindig figyeltük, hogy ez az ív, a jelenetek egymás utánisága az egyrészt dinamikailag is legyen benne, hogyha lehet építkezzen, hangulatilag legyenek benne hullámvölgyek. Inkább a zenéhez tudom ezt hasonlítani, mint a klasszikus zene
Tehát természetesen a mai 3-4 perces zenékben nincsenek olyan nagy dinamikai különbségek, úgy végig szól az egész, mert vannak benne refrének meg verzik, de mondjuk egy klasszikus zenét alapul veszünk, vagy régebbi progresszív rock zenéket, azok valahonnan elindulnak és valahova eljutnak. És ezek így ösztönösen belerakódnak az emberekbe, illetve nekem még nagyon nagy segítség volt, és most egy kicsit el fogok kanyarodni ettől, de úgy érzem a fő témától, de úgy érzem, hogy ez nekem nagyon nagy segítség volt, hogy én 20 évig néptáncoltam, és olyan alkotók koreográfiáit táncoltam a színpadon, akkor már a néptánc anyanyelvét nem csak autentikus művek bemutatására használták, hanem tehát dramatizált táncjelenetek voltak ezek, vagy táncelőadások, és ezek nagyon professzionális alkotók voltak, és ezek a történetek is valahonnan valahova eljutottak különböző dinamikával, hullámvölgyekkel, és mondjuk eltáncolni egy-egy ilyen koreográfiát a színpadon többször, ez is így lerakódik az emberben. Tehát a zene és a koreográfiák felépítése az mindenképpen segítség volt. Egy idő után ilyen ösztönösen éreztük, hogy most hova érdemes tovább menni, vagy hova érdemes kanyarodni. Tehát összefoglalva, most beszéltem mindenféléről, de összefoglalva, tehát egyrészt természetesen rajzolgattunk is, meg csináltunk ilyen felépítést, hogy ezután ez történjen. Természetesen a versenyek sorrendjét, az edzések sorrendjét, azok nem mindig időben vannak. Azokkal egy picit csaltunk, hogy a sorrendbe, abban a sorrendben, amit mi el szeretnénk, vagy a sorrenddel, amit mi el szeretnénk mondani, akkor oda most egy fél siker, egy kudarc, vagy netán egy siker kell, és ez szerint egy picit csaltunk így a sorrendiséggel. Tehát egyrészt volt benne egy ilyen nagyon tudatos szerkesztés a jelenetek egymás sorrendiségében, aminek kontrollálásában viszont segítség volt az a belső, nevezzük, belső zenei ösztön, amivel tudtuk kontrollálni, hogy ez most éppen illik-e oda, vagy nem illik-e oda. Ezekben a belső indítatású kontrollálásokban természetesen a tesztvetítések és mások véleménye vagy alátámasztott, vagy segített, vagy éppen nagyon hasznos volt, hogy figyelmeztettek, hogy ez itt egy kicsit hosszú, vagy rövid, mert esetleg beleszerettünk egy jelenetbe, és jó hosszúra hagytuk, akkor ez kiderült, hogy másnap talán nem annyira érdekes, és a tesztvetítések során ez mindig egy kicsit így rövidült és változott. Igazából a vágás folyamán alakult úgy, hogy nem használunk ültetett interjút, bár meg kell mondani, és egyben nagyon sok köszönetet kell mondanom Menno Boeremának, aki mentorálta a vágás folyamatát. Neki például az egyik beszélgetés intimitása és helyzete nagyon tetszett. Ezek az interjúk a film menetében nem illettek volna bele úgy, hogyha Katit láttuk is volna, bár nagyon az otthonában ült a maga egyszerűségében, a maga jelenlétében, de mégis ahogy a történetet meséltük el sorba, és a lányokkal történtek egymás után a dolgok, ha oda be akartuk volna rakni Katit ültetett interjúban, bármennyire is volt intim, meg jó volt a helyzet, a film történetének elmesélésében nem segített volna ott akkor, hogyha őt látjuk ülve is, vagy riport-szituációban, hanem ezért választottuk azt, hogy az ő gondolatait azt csak halljuk. Hú, de gáz. Az a gáz egyébként, hogy nincs egy jó szó, ami könnyen a számra jön, hogyha anyámról akarok beszélni.
hogyan hoztam ezt a döntést nem én hoztam, és itt kell arra kitérnem, hogy ennek a filmnek a vágása teljesen csapatmunka volt. Most, hogy zenét, egyrészt a zenének funkcionális feladata volt, a nézőt ezzel szoktattuk arra, vagy ezzel jeleztük azt, hogy mikor a zene megszólal, akkor Katit fogjuk hallani, és Kati valami olyasmiről fog beszélni, ami mély gondolat. És egyébként ezekben a gondolatokban Katinak a pszichológiai motivációját is megismertük. Hogyha valaki úgy érzi, hogy Kati nyomja a gyerekeit, vagy határon túlmegy azon a határon, hogy meddig presszionálja a gyerekeit a sikerek elérésében, arra egy bizonyos választ adunk, hogy ő neki milyen gyerekkora volt, és hogy ő milyen mintázatban nőtt föl, amitől kialakult benne ez a sikerorientáltság, amit esetleg a saját életében is megpróbált kiteljesíteni, de aztán a gyerekei életében próbálja folytatni. Mutter úr mit szólt hozzá? Ja, anya? Nem mondott semmit rám úgy először. De így tudja, hogy hülyeséget nem varnék magamra. Az, hogy amikor a lányokat különböző drámai helyzetben látjuk, és ott nem használunk zenét, az egy rendezői stílus. Igazából nem is rendezői stílus, hanem egy ízlésvilág. Illetve arra is ki kell térnem még itt, hogy kinek készítjük a filmet. Anikó nem nagyon szokott arról gondolkodni, hogy milyen rétegnek, mekkora széles közönségnek készíti a filmet, hanem ő követi belülről a saját ösztönös ízlésvilágát, és amikor úgy érzi, hogy valami önmagában nagyon erős, egy olyan pillanatot sikerült fölvenni, mert a lányok nagyon természetesen viselkedtek végig. Ez egy óriási szerencse volt, hogy Kati is és a lányok is olyan mértékben engedtek bele az életükbe, hogy nagyon természetesen viselkedtek a kamera előtt. Tehát gyakorlatilag azok a helyzetek, amik megtörténtek, azok úgy történtek volna meg, akkor is, hogyha nincs ott a kamera. És ezért tudtak megszületni azok a drámák, amik megszülettek a kamera előtt, és ezek önmagukban annyira természetesek voltak, hitelesek voltak, hogy felesleges oda még zenét használni. Tényleg nem érted, hogy mit kérek tőle? Janka, nagyon kérlek, vagy gyere ki, vagy menjen a picsába akkor, de csináld már meg! Konkrétan az a szabadtéri edzés, az így zajlott le. Úgy indult, ahogy a jelenetben indult, a lányok nevetgélnek, egy hosszabb kihagyás után kezdenek el újra munkába állni, Attila várja szintén a hosszabb kihagyás után, hogy mi fog történni az edzésen, tehát ebből a hangulatból indul, és hát torkollik a sírásba a végén. Tehát igazából ezt az élet adta, hogy ez ilyen legyen. Nekünk ugye a vágás során csak az volt a feladatunk, hogy ezt kellő arányérzékkel építsük föl, hogy azért a munka, és ez az egész munka folyamán egy nehéz feladat volt, hogy ugye azért maga az úszás, bár vannak különböző úszásnemek, gyors úszás, mellúszás, pillangó, átúszás, mindenféle, tehát maguk az úszásnemek azért kicsit különböznek egymástól, de az, amit látunk, azért az elég monoton. Ez egyrésztről segítette a munkánkat, mert az a munka, amit a lányok végeznek évek óta, hosszú évek óta, annak a monotonitását ezt kifejezi, viszont nagyon kellett vigyázni vele, hogy a filmben ne legyen unalmas. És hát természetesen azért volt egy olyan tudatosság a jelenetek építésében, hogy ahonnan indul a jelenet, és ahol végződik a jelenet, az mint egy puzzle, vagy mint egy Lego illeszkedjen a következőhöz. A vágás folyamatát tényleg vagy a puzzle építéshez, vagy a Lego építéshez tudom leginkább hasonlítani. Amint megszületik az a belső gondolat, hogy te mit szeretnél ezzel a filmmel elmondani,
Tehát én építem a kirakóst, találok szét van szórva a földön a kirakósnak az elemei, és találok egy nagyon érdekes elemet, de abba a képbe, amit én szeretnék a filmmel elmondani, az a kirakós elem, bármennyire érdekes, nem illik oda, vagy nem ad hozzá. Önmagában érdekes, meg szép, meg vonzó az az elem, de nem ad hozzá ahhoz, hogy az építmény oda jusson el, ahova szeretnénk, hogy eljusson az építmény, és amit ki szeretnénk ezzel fejezni. Tehát egyrészt ezeknek az építő elemekben önmaguknak, mint kompakt kis egységeknek kell, hogy belső ívük legyen, de úgy kell befejezni, hogy az illeszkedjen aztán majd a következő építőelemhez. Tehát vagy egy olyan kérdést kell a végén hagyni, vagy egy olyan hangulati elemet, amire rá tud kapcsolódni a következő építőkocka. Lehetnek félkörnél, fordulnak lassan. Hát elindultak 2-kor. 06. Hobbád meg. Várjál, Gege. Na, itt vagyok. Tehát ugye volt egy franciaországi verseny, aminek a végén, ezt a jelenetet egyébként én személy szerint nagyon szeretem, nekem ez az egyik kedvenc jelenetem a filmben, lehet, hogy a nézők többségének nem, de én ezt egyrészt felvételkor is nagyon szerettem, ezt teljesen egyedül vettem föl, akkor még Anikó se volt ott, nem ért rá, tehát egyedül vettem föl, és nagyjából a vágását is egyedül csináltam. Itt azzal kellett játszani, hogy ugye ők nem tudtak kiutazni a versenyre, online közvetítés nem volt a versenyről, ez egy nagy szabadtéri úszás volt, nagy távolság volt, tehát nem volt közvetítés. Nagyjából azt tudták, hogy mikor van a rajt, és úgy kiszámolva az átlagsebességet, hogy mikor kell beérniük, mikor van forduló. Ez azt hiszem egy 1,5 órás verseny volt, ezt kellett egy olyan 3-4 perces jelenetté összesűríteni, és itt is azt, hogy a snittek hosszát addig húzni, hogy ez a feszült várakozás hangulata megteremtődjön, de ne legyen unalmas. Itt egyébként a hang is nagyon segített, mert volt egy légkondicionáló berendezés, amiből folyamatosan csöpögött a kondenzvíz egy fémlapkára, aminek volt egy ilyen monoton zaja. A hangmérnöknek direkt mondtuk, hogy ezt ne szűrje ki, mert ez hozzáad a feszültséghez. Illetve, amit én még szeretek ebbe a jelenetbe, az a kutyával való viszonynak a változása. Tehát, hogy a jelenet elején az Elcő Attila az egyébként kedvenc kutyájával még nagyon jóban van és simogatja, akkor egy idő után már elkezdi elzavarni, mert annyira ideges, és a végén még oda is csap neki. Elnézést kérünk az állatvédőktől, Attila egyébként nagyon szereti a kutyáját is. Viszont a jelenet felépítése szempontjából ez a kutyához való viszony, ez sokat segített. Hosszat beszéltem erről a jelenetről, de ugye a fekete vágás a lényeg. Ennek a jelenetnek a végén Adél azt mondja a telefonba, hogy de én ezt már nem szeretném. Jó hangzik, hogy XFB, meg Matyész, országos bajnok, kikerülök ide, kikerülök oda, meg hogy körbejárom a szállót, de nekem ez nem kell. És ezt mondtam anyának is. És ez egy olyan kulcsmondat volt nekünk a film mondani valójával kapcsolatban, mert ugye tehát mi folyamatosan azt a kérdést feszegettük, hogyha van egy tehetséges gyerek a családban, vagy tehetséges a gyereked, akkor neked meddig van hatásköröd, vagy meddig van ráhatásod, mi a feladatod, hogy segíts, támogasd, netán presszionáld, told, erőltesd, még akkor is, hogyha ő abba szeretné hagyni, és egy kicsit úgy éreztük, úgy végig a forgatás során, hogy ezt ki is akarja. Ez a kérdés fölszületett, vagy megszületett bennünk, bár Janka egyértelműen többször kifejezte, hogy ő a világ első szeretne lenni, és neki van egy belső motivációja. Adél már nem biztos, hogy ennyire maga biztos volt ebben, viszont pont elhangzik
a tetoválós jelenetbe, Adél elmondja, hogy de anya ott állt mindig mellettem, és mondta, hogy gyerünk tovább. Tehát, hogy itt jött ki ez az ellentmondás, itt jött ki az a konfliktus, hogy ki is akarja ezt tulajdonképpen, ezt a győzelmet. A lányok akarják, vagy Kati akarja, az anya. És itt elhangzik ennek a jelenetnek a végén, hogy de én ezt már nem akarom, mondja Adél, és akkor Kati arcán megszületik, hogy Kati fejében valami elindul, és ez az arcára is kiütközik. Tehát úgy éreztük, hogy abban a gondolatmenetben, amire mi fölépítettük a filmet, ez egy fordulópont. És hogy ezt a fordulópontnak hangsúlyt adjunk, ezért használtam én azt a feketét. Gondolatilag ez volt a jelentősége, illetve ez volt a funkciója a feketének, illetve ezután a fekete után térünk vissza újra a világbajnoksági jelenethez, ami már a film elején hosszabban megvolt, és itt visszaidézzük. Kicsit elfáradtam, kimentem a mosdóba megmosni az arcomat, egy kicsit felfrissíteni magamat, és akkor beugrott ez a gondolat, hogy, mert éppen elakadtunk a sorrendiségbe, eljutottunk valahova, és már nem tudtuk, hogy most éppen akkor nem tudtuk, hogy menjünk tovább, és akkor megszületett bennem a mosdóban ez a gondolat, hogy mi lenne, hogyha visszavágnánk a kezdőjelenethez. Kijöttem a mosdóból, és amikor azzal a gondolattal fogadott, hogy mi lenne, ha visszavágnánk a kezdőjelenethez. És ez így nagyon jó volt. Illetve az nagyon, én szeretem a filmekben az ilyen típusú flashbackeket, mikor esetleg ugyanazt a jelenetet, vagy más szemszögből erre épülnek, komplett filmek épülnek erre, hogy ugyanazt a történetet egy szubjektív megközelítésből vagy szempontból nézheted végig. Engem is érdekelt ez a megvalósítás, vagy ennek a megvalósítása, hogy ugyanaz a képsorozat a filmbe egy másik helyre illesztve ad-e más tartalmat. És természetesen ott már a film, vagy a jelenet hossza ott már más volt, ott már csak érzékeltettük, hogy ugyanott vagyunk, és ahol a kezdő jelenetben véget ért az a szekvencia, ott egy rövid ismétlés után onnan folytattuk, hogy akkor ez hogy folytatódott, és így kapott egy újabb jelentést ugyanaz az eseménysor. Ez is egy ilyen kis érdekes kulisszatitok, hogy mikor Anikóval nekünk már körvonalazódott a fejünkben, hogy ezzel a filmmel mit szeretnénk mondani, akkor már a kezdő jelenetnek a végét is úgy alakítottuk, hogy ez magában hordozza valamilyen előképét ennek a gondolatnak, amit szeretnénk elmondani. Például ebben az esetben harmonikusan dolgoztunk együtt a producerekkel, Menóval, de ebben a kérdésben érdekes módon különbözött a véleményünk. Ugye úgy van, hogy leúsz az első jelenetben Janka a távot, és 26. vagy 27. lesz. És Kati, én nem nagyon szeretem a káromkodást, meg a csúnya szavak használatát, de hát itt muszáj volt benne hagyni, mert Kati ezt az eredményt egy szimpla bazmeggel konstatálja, amit azért hagytunk benne, hogy mint egy kérdőjel, hogy most akkor Kati most neki, mint anyának az, hogy egy világversenyen szerepel a lánya, és 100 indulóból a 26. lesz, azért az nem egy rossz eredmény. Hát természetesen persze, hogyha dobogos lenne, az lenne a legjobb, de az, hogyha megnézzük azt, hogy
Kiskunhalasról, egy kis magyarországi faluból indulva, kisvárosból indulva, ahol egy 20 méteres medencébe edzenek a lányok, mert abban a városban nem volt versenymedence, csak egy 20 méteres medence. És onnan eljut oda, hogy a világbajnokságon, szabad nyíltvízi úszásban, nem tudom, 50 induló közül erős középmezőnyben végez a másik magyar lánnyal együtt, azért az egy anyának egy büszkeség lehetne. De ő ezt egy szimpla bazmeggel konstatálta, és ezt mi nagyon fontosnak tartottuk, hogy ez a káromkodás benne maradjon, mert tényleg ez mint egy ilyen kérdőjel indítja el a filmet, hogy akkor most mi van. És itt volt, hát nem, volt itt egy kis nézeteltérés a produceri oldalról, meg Menno is azt mondta, hogy szerinte nem kell oda ez. Elindult a film, nem kell oda ez a bazmeg, viszont nekünk ez fontos volt. És akkor, amikor visszatérünk később ugyanehhez a jelenethez kibővítve később, akkor egyrészt már látjuk tényleg, hogy mi munkán mentek keresztül, mire ide jutottak, és akkor már a bazmeg utáni állapotot is látjuk, hogy Katya maga kedvességével és a maga módján megöleli a lánykáját, és nagyon megdicséri. Gyere ide, hősöm! Azt a mindenit! A világbajnoki 27. helyezett. Dehogy nem, ez tök jó! Erre talán azt a példát tudom mondani, hogy van nekem egy olyan kollégám, aki önmaga vágja a filmjeit. Rendező kollega, van, amikor ő is veszi föl, ő rendezi, és ő is vágja meg magának. Több filmet készített már így. Az esetek többségében egyszer csak mindig megkeresett engem, mint külső szemet. Tehát tulajdonképpen a vágó az első néző. És hogyha a vágó kellő érdeklődéssel indul neki a film vágásához, netán még valami személyes élmény is fűzi a témához, mint engem, ugye, mint szülő-gyerek kapcsolat, akkor mindenképpen elengedhetetlen része a folyamatnak, illetve jobb keze a rendezőnek. És ez egy nagyon nagy áldás, egy nagyon nagy kegyelmi állapot, mikor az alkotótársak úgy tudnak együtt dolgozni, hogy nagyon hasonlóképpen gondolkodnak arról, amit szeretnének majd mondani. És ezért nem kell hosszú időket azon eltölteni, hogy most így folytassuk, vagy úgy folytassuk. Tehát, hogy miért fontos, hát elengedhetetlen. Tehát függetlenül a technikai részétől, hogy felügyelni technikailag a vágás folyamatát, megkezelni a programot, tehát ez ugye egyértelmű, de hogy mint első néző, mint első kontrollja a rendezőnek, vagy megtámogatja a rendező elképzelését, vagy óvatosan jelzi, hogy szerinte ez nem jó irány, tehát egymást kiegészítő részek, ugye a rendező és a vágó. Tehát tényleg ezzel a hasonlattal tudom legjobban elmondani, mint egy kirakóst elkészíteni, de egy olyan kirakóst, aminek a végén mondjuk képzelünk egy nagyon sok elemből álló puzzle-t, azért az mégis egy olyan, az előre meg van szabva, le van fotózva, hogy ezt a képet kell kiraknod. Most ez a kép, úgy képzeljük el, hogy ez benned születik meg, hogy a filmmel mit akarsz mondani, és ez szerint választod ki a puzzle elemeket, és rakod úgy, hogy az alakzat a végén azt adja ki, amiről te beszélni szeretnél. És tényleg csak ismételni tudom magam, hogy hiába önmagában érdekes egy elem,
hogyha a történetmeséléshez nem ad hozzá. A vágásnak nagyon funkcionálisnak kell lennie. Na, akkor egyel közkipipálva. Tehát a vágás célja az, hogy legjobban segítse a mondani való elmondását. Tehát, hogy úgy válogasd olyan hozban, olyan sorrendben az elemeket, hogy az legjobban kifejezze. És itt megint ismétlem magam, és nem baj az, hogy a nézők többsége esetleg nem azt fogja gondolni, ami neked a vezérelved volt gondolat. Tehát a film nem biztos, hogy számára azt fogja jelenteni. Minden film több rétegben működik. És most eszembe jutott egy nagyon érdekes történet, ugye ezt 2019-ben mutatták be ezt a filmet, bemutatóra természetesen eljöttek a lányok, Attila, mindenki, és nagyon tetszett nekik a film. Végig pont a moziban mögöttünk ültek, és végig kacagták a filmet. A végén persze meghatódtak a megható jelenetnél, de végig kacagták, hogy nem vették észre azt a finom gondolatot, amivel egyébként mi végig küzdöttünk azzal, hogy mennyire adjuk ki Kati kevésbé pozitív tulajdonságait. Tehát voltak olyan ennél erősebbek jeleneteket, amit egész egyszerűen abból az okból hagytunk ki, hogy lehet, hogy erősebb lett volna a film, de nekünk Katival a jó viszonyt. Tehát fontosabb volt Anikónak is az, hogy ő jó viszonyban maradjon Katival, mint az, hogy most kirakja a nagyvászorra a negatív tulajdonságait. És talán egy fél évvel ezelőtt valamilyen oknál fogva pont Gödöllőn, Anikóval egy kisvárosban lakunk, Budapesttől nem messze, volt egy vetítés, ahova elhívtuk Katit. És a vetítés után Kati odajött hozzánk, és azt mondta, hogy ti már tudtátok, amit mi akkor még nem. És azt mondta, hogy ti úgy szerkesztettétek ezt a filmet, hogy már benne volt az a gondolatiság, amire én most 3 év távlatából jöttem rá. És hát ez egyrészről, hogy mondjam, nem volt túl jó érzés, mert Katit szembesítettük valamivel, és nem biztos, hogy a mi feladatunk, hogy valakit szembesítsünk valamivel. Másrészről egy nagy visszaigazolás volt annak, hogy az a tudatos szerkesztés, amit mi kitaláltunk, az aztán végül is a főszereplőnek is lejött. Hova kanyarodtam a kérdéstől? Volt-e alkotói szabadságom? Ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor egyikünk elakadt, akkor esetleg a másiknak volt egy ötlete, és adtam tovább, és az mindig nagyon jó érzés volt, mikor egy olyan ötletet tudtam adni, ami tovább viszi. Egy-egy jeleneteknek a hosszában, belső felépítésében abszolút alkotói szabadságom volt, nagyon sokszor kontrolláltam önmagam, többször mentem végig. Én sajnos nem tudom elsőre megvágni, és ettől, kedves vágó kollégák, ne aggódjatok, hogyha elsőre nem tudjátok, vagy másodikra nem tudjátok a jelenetet készrevágni. Többször átmentem minden jeleneten, megérezni, hogy ez itt most hosszú, vagy hiányos esetleg tartalmilag. És itt visszatérek a zenéhez, hogy nagyon fontos a zeneiség a vágásban, egy ilyen belső zeneiség. Nem arra gondolok, hogy ráteszünk egy zenét, és annak a ritmusára vágjuk, hanem hogyha van benned egy ilyen belső zeneiség, akkor pont ezeknek a monoton úszás edzéseknek a ritmusát zene nélkül te ki tudod alakítani. Úgyhogy ebben mindenképpen volt alkotói szabadságom. Aztán az egész, az közös munkaként állt össze. Egymást gördítettük tovább, hogyha valamelyikünk elakadt, vagy a Anikó elakadt, akkor próbáltam, ha éppen nekem volt, amikor én akadtam el, és úgy éreztem, hogy nem tudunk tovább menni, tehát ez egy ilyen jó szerencsés csapatmunka volt. Kedvenc dokumentumfilmem. Van egy Impostor
nevű, ha jól tudom, remélem nem tévedek, egy amerikai dokumentumfilm, az egyik kedvenc dokumentumfilmem. Ez nagyon érdekes, mert ez egy nagyon klasszikus felépítésű dokumentumfilm, mert ültetett interjúk vannak benne, tehát ebből a szempontból klasszikus felépítés, illetve rekonstruált jelenetek vannak. Az elbeszélők történetei vannak megfilmesítve. Mégis ennek a filmnek a szerkesztése az, ami engem megragadott, és amiből nagyon sokat tanultam, hogy talán egy dokumentumfilmet nem az határoz meg, hogy te milyen formát választasz hozzá, mert ez egy klasszikus dokumentumfilm. Ülnek az emberek, elmondják, és az illusztrálva van. Tehát formai szempontból ez egy klasszikus felépítésű film, mégis a szerkesztése olyan, hogy az magával ragadó. Ez egyik kedvenc dokumentumfilm, illetve vannak régi magyar fekete-fehér 16-os filmre forgatott dokumentumfilmek. Schiffer Pálnak például a Fekete vonat című filme, amiből meg azt lehet tanulni, hogy ez meg pont ellentéte az Impostornak. Nagyon fontos az, hogy érzelmileg kötődj a filmhez. Valamilyen érzelmi kapcsolat legyen a filmhez, mert akkor megvan a belső motiváció, ami segít a film. Tehát nem csak egy munkaként fogod kezelni, hanem van belső hajtásod arra, hogy ez a film jó legyen. Ez az egyik tippem. Ez egy nehéz tipp, mert ez nem lehet mindig olyan szerencsés helyzet, hogy olyan projektek találjanak meg, amihez érzelmileg kötődsz. De hogyha már nem olyan talál meg, akkor találd ki magadnak azt a belső érzelmi motivációt. Ez nagyon fontos, hogy szeresd a filmet, amit csinálsz. Ez az egyik, a másik az önkontroll. Hogy folyamatosan kontrolláld azt, amit csinálsz. Nézd meg többször. Nagyon ideális állapot az, hogyha mondjuk összeáll egy film, és mondjuk 2 hónapra félre lehet tenni, és 2 hónap múlva elővenni, újra végignézni. Ez a filmkészítés többségében nem áll föl sajnos ez az ideális állapot, hogy pihentest 2 hétig a filmet, és újra elővedd és nézd, mert erre az alkotási folyamat, a pénzügyi folyamatok erre nem engednek lehetőséget. Kész, ott a bemutató időpontja, ki van tűzve a bemutató időpontja, még fényelés van, még hangutó munka van, neked eddigre le kell adnod a picture lockot, pedig milyen jó lenne, most is egy ilyen filmnek a végén vagyunk, hogy most utólag megnéztük, és hát van még benne, majd elküldöm Alberto neked ennek a filmnek a linkjét. Önkontroll, a külső kontroll. Ne szégyeld, teljesen természetes, hogy amit te látsz, azt ellenőrizteted valakivel. És nagyon fontos, hogy olyan emberrel ellenőriztesd, aki nem biztos, hogy a barátod. Mert lehet a barátodnak megmutatni, aki persze jókat fog mondani, de az igazi barát, és nekem szerencsére vannak olyan gyerekkori barátaim, akik mindig megmondják, hogy ez most jó vagy nem jó. És ez nem biztos, hogy szakmai kontroll kell, hogy legyen. Persze a szakmai kontroll is nagyon fontos, mert ők tudnak olyan szakmai tanácsokat adni, amivel esetleg korrigáld a hibádat. De egy egyszerű nézői visszajelzés is nagyon fontos, hogy ő fogja nézni, tehát neki kell, hogy tetszen, és akkor meghallgatni őt, és azt szerint újra átnézni a filmet természetesen, hogyha van rá lehetőség. Ezek is ilyen emberi tippek. Nem tudom, ugye a magyar lélek az elég heves tud lenni, tehát vágás során nézeteltérésekor fel tudnak fokozódni a konfliktusok. Annyira ehhez az a tanácsom, hogy ezek maradjanak szakmai síkon. Tehát ne fordítsátok át emberi síkra, hogy ez most egy személyes bántás, vagy bármiből. Nem, ez egy nézetkülönbség, más szemszögből nézi, mást lát, egyeztessétek, nézzük meg, hozzunk mellette fel érveket. A végén úgyis a rendező viszi el úgymond a balhét, tehát a rendező a felelősség. Ezzel nem vonod ki magad a felelősség alól, de mivel alapvetően
ő van meghatározva, mint a film vezérének, ezért az ő szavának kell döntőnek lenni, és akkor alázattal szót kell fogadni. Hát ilyen tippjeim vannak. De talán az a legfontosabb, hogy szeressétek, amit csináltok. Si te ha gustado esta entrevista, no olvides darle like, suscribirte al canal y activar la campanita para no perderte mis próximos vídeos. Gracias por acompañarnos y nos vemos en el próximo capítulo de DocuCraft. Hasta la próxima.